kerti szerszám, kisgépek, elektronikai cikkek, építési törmelék. Noha az állandó hulladékudvarok mindig rendelkezésre állnak, annak érdekében, hogy megszabaduljanak az emberek a feleslegessé vált dolgaiktól, lomoktól, hulladékoktól, de egy évben egyszer igyekszünk a városrészekben kihelyezett hulladékudvarokat is tartani, hogy a lakó környezetekben is tulajdonképpen lehetőség nyíljon arra, hogy ezektől a feleslegessé vált hulladékoktól, szemetektől meg tudjanak szabadulni. Örülök annak, hogy ilyen sikeres volt az újvárosi hulladékudvar, és bízom benne, hogy az idei az eheti hétvégén, szombaton, itt ezen a helyszínen a Réffalui hulladékudvar is sikeres lesz. 8-tól 16 óráig ezen a területen várja a szolgáltató azokat, akik meg szeretnének szabadulni a szeméttől, a lomtól. Annyit hangsúlyoznék még, hogy a szokott módon vagy a lakcímkártya, vagy a befizetett szemétszállítási díj, csekk szelvénye ellenében lehet itt lerakni a hulladékot. Egész Győrre vonatkozik a lakcímkártya érvényessége, tehát a győri lakosokat várjuk, de persze elsősorban most az itt a környéken élőket, Réffaluban, illetve a környékén élőket. Én azt hiszem, hogy azzal, hogy ezek a kihelyezett hulladékudvarok működnek, nagyon jó alternatíváját tudjuk nyújtani a régi klasszikus lomtalanításoknak, amikor egy-egy város rész, vagy az egész város gyakorlatilag hosszú napokon, heteken át szemétben fürdött, és mindenféle kétes alakok próbálták ezeket a lomokat még megtúrni, és ami számukra értékes, azt magukévá tenni. Közügyünk belváros csoportban megkérdeztem a réffalui lakosokat, hogy mégis mit találnának helyesnek, hogy hol lenne a legkönnyebben megközelíthető, a legideálisabb a helyszín, és ezért esett erre a választás, ami egyébként már évek óta így van. Azt gondolom, hogy ez a megállás szempontjából is mindenkinek abszolút jó megközelíthető helyszín. És akár itt a rakpart tisztasága is javuljon. Szemeteseket helyeztünk ki, kutyapiszokszedőket helyeztünk ki, illetve padokat is, hogy a réffaluiak itt például egy ilyen gyönyörű szép őszi napsütéses napon élvezhessék a Dunának a közességét. Emellett pedig több szelektív szigetet is lecseréltünk, harangosítottuk, és a mögöttem látható harangosított sziget helyére is egy lesülyeztetet tervezünk, tehát folyamatosan dolgozunk azon, hogy Réffalu még tisztább, még jelentőbb legyen. A lomhulladék a háztartási nagy darabos lom, faág, nyesedék, kerti szerszám, kisgépek, elektronikai cikkek, építési törmelék, illetve hát a csomagolási hulladékok közül a papírnyom.